Jake Gyllenhaal generációjának egyik legjobb színésze. 2001-ben a Donnie Darko-val hívta fel magára a figyelmet, aztán szerepelt zseniális és gyengébb alkotásokban, míg nem a 2011-es forráskóddal elkezdett egy sorozatot. Azóta nem tud hibázni, és rendre kiváló alakításokat nyújt kiváló filmekben. A mélyütés sem töri meg ezt a sorozatot, sőt a filmet Gyllenhaal menti meg. Billy Hope profi boxoló, aki a csúcson van. Világbajnok, imádja a feleségét és a lányát, az anyagiak miatt sem kell aggódnia. Egy jótékonysági gálán azonban baleset történik, és Billy felesége meghal. Hősünk ezt képtelen feldolgozni, és egyre lejjebb csúszik. Nem láthatja a gyerekét, adósságba veri magát, és nem tudja kezelni a dühét. Egy lepusztult edzőterembe kap munkát, ahol elkezd készülni a nagy visszatérésre. Az út azonban sok viszontagsággal jár. A mélyütés nem mestermű, még csak a boxdrámák közül sem emelkedik ki, mégis elért valami olyat, amit csak kevés film tud. Egy lerágott csontból faragott nézhető, mi több szórakoztató és mély drámát. Ez alapjáraton piszok nagy bravúr, a film ugyanis kvázi egy sablonparádé. A lecsúszott majd visszatérő sztárral, a családi problémákkal, a kiégett edzővel, és még sorolhatnám. Mintha minden boxolós filmből látnánk kiollózott jeleneteket itt-ott átírva, hogy ne legyen annyira feltűnő a másolás. Aztán ott vannak az önálló, már a cselekményben megmutatkozó hibák, gondolok itt Billy lányának hirtelen pálfordulásaira, vagy mondjuk arra a tényre, hogy a feleség halálát nemes egyszerűséggel elbagatellizálják, nincs felelős. Ezek pedig bosszantó hibák, Antoine Foucault a rendező viszont úgy osztja fel a filmet, hogy pont időben váltson stílust. Az első harmad a csúcson játszódik, a második a mélypont, hogy aztán jöjjön a gyakorlás és a visszatérés. A bevált recept pedig bármennyire is hihetetlen, de működik. Hiába kiszámítható, a dráma fájdalmas. Hiába hatásvadász, a mérkőzések elképesztően izgalmasak. Különösen igaz ez a feloldozást jelentő utolsó címmeccsre, ami úgy zajlik, hogy a nagykönyvön meg van írva, mégis képtelenség nem tövig rágni a körmeinket. Szabályosan érezni az izzadságszagot, a vért és a szenvedést, és a nézés olyan önkívületi állapotba kerül, amilyenbe Billy. Ez viszont nem jöhetett volna létre Jake Gyllenhaal nélkül, akinek nagyon járna már egy Oscar jelölést, bár nem lepődnénk meg, ha megint mellőznék, pláne ahogy tavaly is kihagyták az éjjeli féregért. Ő a film lelke, aki mind fizikálisan, mind a játékát tekintve szenzációs teljesítményt nyújtott. Foucault a filmje tehát egy commerce box dráma, ami nem ad semmi újat vagy egyedit, viszont úgy követi a kitaposott utat, hogy képes lekötni a nézőt, aki együtt szomorkodik és együtt örül a főhőssel. Gyllenhaal miatt pedig még a számos hibát is képesek vagyunk elnézni. Épp ezért ajánlható a film mindenkinek, aki egy kicsit komolyabb alkotást szeretne, ugyanakkor kikapcsolódásra is vágyik. Szóval nem kell félni, nem olyan mély ez az ütés, de garantáltan hatásos a pofon. Én ennyi lettem volna, ha tetszett a videó, akkor lájkolj és iratkozz fel, aztán legközelebb találkozunk. Csácz!